Szevasztok srácok, Zomdi Like-ed vagyok. Really, nigga? What's the number? Tudom, elég fura, hogy így lássátok, így elsőnek a fejem, meg a hangom, kicsikét más lett. De hát egy éve vettem fel egy videót. De nézd meg, elkap a nevetés, na. Egy éve vettem fel a videót, ugye? Az utolsómat. És feltörték a fiókom. Egy évig. Mert nem kapcsoltam be a 2 lépcsős azonosítást. Még beszélni se tudok el. 2 lépcsős azonosítást, mert hülye vagyok. Szóval... Bár hogyha. Szóval, kedves mikrofon, te miért álltál meg? Na, annyi lenne, hogy a közeljövőben lesz egy reakció videó. Csak ennyi. Szevasztok.